Sziasztok! Már fordulunk. Most jó? Nincs bennem. Vissza! Majd mi fogjuk! Nagyon! Sziasztok! Sziasztok! Nagyon boldog új évet! Nagyon boldog új évet! Először is Pakinak! Paki! Boldog új évet! Boldog új évet! Bízunk az egészségedre! Így van, mindjárt. Elfogyott minden pesgő. Következő! Velencéből. Daniello! Daniello! Tudjuk, hogy nem a teste volt pöttyös. Nem is igaz. Nagyon boldog új évet, Dani! Sok szeretünk innen Velencéből! Bízunk az egészségedre! Így van. És jön a mágusa. Tibi! Tibike! Boldog új évet! Boldog új évet! Nagyon szeretünk! Mágiában gazdag új évet! Minden szeretünk! Így van, és ez... Ja, így állítok. És legyen az úszómesterek mestere, Gergely pápa! Gergely pápa! Boldog új évet! Sziasztok! Sziasztok! Sok puszi, Boldog új szuper évet! is! Sziasztok!